Sajtótájékoztatón ismertették a szakmai nap jelentőségét és miértjét a Békés megyei Tudásház és Könyvtárban. Továbbá beszámoltak két igen sikeres pályázatról is. Az egyik a helyismereti és regionális tartalmak elérését segíti az Európai Digitális Könyvtárban. A projekt tagjai között összesen 31 partner Európa mintegy 25 országából vannak jelen. Az European Local pályázat 20 millió forintos támogatással valósult meg. Ez a projekt igazán azt jelenti, hogy több közgyűjteményi intézmény már elkészült digitális dokumentumait gyűjtjük egy helyre, és közvetítjük az Európai Digitális Könyvtárba. Ebben a projektben többek között a Békés megyei Levéltár, a Békés megyei Múzeumok Igazgatósága, az Életfa Alapítvány, és megye határon túl pedig a Hódmezővásárhelyi Németh László Könyvtár digitális állományát lehet majd megszemlélni. A másik projekt pedig szorosan kapcsolódik az elsőhöz, a Békés Tudásdepó Express, a könyvtár használók igényeire szabott összehangolt szolgáltatásfejlesztés. Ennél a pályázatnál az Európai Uniótól igénybe vett támogatás összértéke eléri a 181 millió forintot. Továbbá 6 együttműködő partnerkönyvtár is részt vett benne. Ebben a projektben más adatbázisokat is fejlesztettünk az Európai Digitális Könyvtárhoz való csatlakozáson kívül. Többek között például egy jó adatbázist készítünk, mely a megye települési könyvtárainak és iskolai könyvtárainak adatait fogja tartalmazni. De talán az a leginkább érdekes a felhasználók, olvasók, tévénézők számára, hogy olyan szolgáltatásokat fognak tudni elérni a könyvtár honlapjáról, amiket korábban nem. Interaktívabb lesz, több Web2-es szolgáltatást fog majd ezentúl tartalmazni az oldalunk. A sajtótájékoztató után kezdődött a szakmai nap, melyen kiderült, hogy a pályázat megvalósítására, valamint az elektronikai hálózatok kiépítésére 3 év állt a rendelkezésére a könyvtárnak. A Békés megyei önkormányzat is részt vett a rendezvényen. Kónya István alelnök beszédében elmondta, az önkormányzat, valamint a közintézmények is használni fogják a digitális könyvtárat munkájuk során. Békés megyei önkormányzatnak van egy hosszú távú stratégiája. Hosszú távú stratégiája pedig arról szól, hogy lehetőséget kell biztosítanunk a megyében élők számára, hogy a megye értékeiről nem csak papír alapon, hanem informatikai úton is tudomást szerezzenek, és természetesen az is a stratégiánk, hogy ne csak megyén belül, nem csak az országon belül, hanem határon túlról is megismerjék megyénk értékeit, és ez a két pályázat, ez a két projekt, aminek éppen a mai nap van a záró akkordja, ez mind a kettő lehetőséget teremt erre. A szakmai nap keretében elmondták, hogy egy új rendszert is kiépítettek, ami a vakok és gyengénlátókat segíti. Továbbá ingyenes segédkönyvtáros képzést is indítottak, melynek elvégzése után a megye különböző településein dolgozhatnak a végzett szakemberek.